nyomás a piacon, 3-4 nap alatt esett le a felére az OTP részvény, amire nem hitt benne senki, hogy ez jó, csak lehet, hogy első nap kiszedjük, akkor csak 30%-ot bukunk, így buktunk. Igen, csak ha eladjuk, és utána visszamegy 2000-re, akkor meg azt hallgatom, hogy miért adtuk el. Én nem hittem benne, hogy ez le fog esni, és nem igazából mindegyik a 2-2-re adtuk. Köszönöm szóval. Én nem hiszem, hogy a jelenlevők közül bárkinek volna képzelni ezt a szakmai rendszert. Nem hiszem, hogy gondolkodjunk a társadalmat, milyen szinten elvárható annak az előrelátása. Például a Lehman Brothers csődben egyik napon a másik. Tehát amit a Costa Steps, az csak egy normál tevékenység volt, leesett az ár 20%-ot, akkor a mértékű esésnek mutatkozott, amely érdemessé tette ezt, hogy ez a mondat elhangozóan az ő részéről, talán megéri meglenni az ötöket. Hozzáteszem, akkor egyetlen egy ellenzőse gondoltam azt, hogy ennyire véres lesz, hogy az OTP-nek 2000 forintot kellene érni. Meg lehet nézni azokat az időszakokban azokat az ellenzéseket, mindenki 9-10-11 forint körül, és harcolatlan az OTP-nek az értéket, tehát az elemzői véleményekhez képest a piac értékű térete abban az pontban borzasztó nagy differenciát mutatott. Ő csak arra támaszkodott, hogy ugye a gazdasági elemzőknek nem várták előre megfelelően a félnek. Én nem tudom, most már veszett fejszel, én ezt tudom. Én egész nyáron nekem olyan a munkám, hogy pont egy 8-9 óra között kocsiba szoktam lenni, és mászkálok a munkám miatt. És pont rádióban, pont ezeket a pénzügyi műsorokat szoktam hallgatni, rádiókafé, meg ilyesmi. És azért én úgy emlékszem, hogy szápfolyatoknak a nemézben, hogy tavasz óta azért folyamatosan voltak mindenfajta olyan szakértők. Többek között a Concordnak is szoktak lenni ott elemzői ezen a műsoron. Például konkrétan ma Concordos volt. És azért rezegtettek olyan témákat, hogy nem tudják, mert hogy Amerikában a nem tudom milyen piac összeomlik, és ezt hogy foghatni, nem tudjuk. Tehát gondolom a Concord elemzői ezzel csak foglalkoztak. Persze nekünk ez a kicsi pénzfáj, amit mi buktunk. Nekünk ez iszonyú sok pénz. Foglalkoztunk ezzel, de az, hogy ilyen sebességgel és ilyen mélységgel kerelben minket ez a válság, nem volt a földön ember, aki ez is nem szintén is felül alá. Ha nem történik ez a tranzakció 60%, most mennyit ért volna a portfólió? 70 millió körül. De megtörtént. Az, hogyha nem történt volna meg, ha nem esik össze a részvény piac, akkor lenne 240. Valakinek van még kérdés a Concordhoz? Concordhoz van még kérdés? Én szeretném, hogy most nem értek a gazdasági dolgokhoz. A részvény is egy papír, a pénz is egy papír. A múltkor beszélgettünk arról, nekünk szintén várjunk a vörös pártát, az a lényeg a dolognak, hogy akkor fogjuk, én vennénk egy házat, vagy 180 milliót, semmi jelentősége, mert tényleg csak egy papír, én nekem legalábbis. Én azt szeretném megkérdezni, hogy most, hogy a részvények így játszadoznak tőle, azért olyan cégekben vannak a részvényeink, ami nem fog tönkremenni, tehát a gáz, hát szüksége van az energiára az embernek, a MOL-ra sajnos szintén szüksége van rá. És az OTP szerintem talán a legnagyobb bankja Magyarországnak, lakosságnak. Azért biztos, hogy megmentik, azért az ország kölcsönkért, tehát hogy ezeket a dolgokat megmentsék. Hogy abban van-e ráció, hogy mi ezekkel a részvényekkel vásároljunk, mint régen voltak ezek a kártérítési jegyek. Tehát hogy lehet-e esetleg ebbe gondolkodni? Tehát nekem személy szerint tök mindegy, hogy most 100 milliónk van. Ezt ajánljak föl az önkormányzat. Igen, tehát mondjuk ingatlan szeretnénk venni, amit 80-ért akarnak adni. De ki veszi meg ezt ma? Van egy ilyen... Nem. Nem lehet részvényekkel vásárolni a mai világban.
válni, csak egy percig volt végül. Kérdés a Concord felé. Ki adott utasítást, hogy Gazprom? Mert annak idején, most az előre mondom, mi van, a Kereszula mondta, hogy az önkormányzat számlájára tegyük a pénzt. Elsősorban, ha oda tettük volna, nem úgy kell. Többen mondták. Többen mondták, de én mondom, hogy én emlékszem legelőször, amikor te mondtad, hogy a... Sőt, mi azt hittük, hogy ott van a Megkérdésem, ha ilyen kérdések vannak, megkérdésem, olvassuk el a jegyzőkönyvet, hogy ki, nem a milyen ajánlókot felhúzni, és mi fogadjuk el. Jó? Kosztás, Attila, köszönjük szépen. A kérdésem, Kosztás, ki adott utasítást is mikor, hogy a Gazprom jegy legyen? Itt vannak a dátumok, megvannak a dátumok. Direkt rám nem azt hívom. Te ki voltál telefonálni, amikor erre válaszoltak, jó? Jó, köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Osztalék, de messzik ez bújjne. Amit én kérdeztem, leírtam az elmúlt.
A topus zítész a 3000 is forrás. Kivettek részt a kereskedetőről? Hányszor? 2007 március után. Kimutatást kértem. Nem először. A Gárdis Pirosnak volt egy kérdése. Nem harmadszor, nem negyedszer. Piros, felén volt egy kérdése. Igen. Igen, figyelj. Mindentől függetlenül, hogy mi van a határozatban, vagy mi nincs. Egyébként a határozat, ahogy mondta a Dimitri Pongyolán lett megfogalmazva. Ez elég nagy felelőtlenség, de mindettől függetlenül kapsz egy telefonhívást. Jó, az OTP vegyünk. 60 millióról, 100 millióról döntesz. Nem fordult meg a fejedben, hogy legalább a másik aláírót megkérdezem, de inkább a testületet. Spiro, nagyon jól tudod, hogy abban a két határozatban, amit hoztunk, előtte volt még egy határozat, még egy jegyzőkönyv, amelyben határozott a testület, hogy összehív egy vagyonkezelő bizottságot. Az a vagyonkezelő bizottság állítólag soha nem jött össze, de viszont vannak lemondások, ugye a Görgi László részéről, mint a te részéről, hogy lemondottok a vagyonkezelő bizottságra. A másfél év alatt senki nem keresett meg engem személyesen, akár az alelnök urak közül valaki, a Gábor Rossz, vagy valaki, hogy Leo, hadd nézzük meg, hogy állunk ezzel a MOL dologgal. Senki. Senki nem keresett meg. De viszont megkeresett a Concord azzal, hogy a államkötvények korán is lejártak. Nem érdemes tovább tartani államkötvényekben, ahogy elmondta is, mert a hozam ilyen kevés, és most érdemes a 8, mert ugye, ha úgy kezdünk, és a Skevis ezt nagyon jól tudja, 8800 valamennyi MOL részvényünk volt, most van 6000 valamennyi, ugye? És a többi már. Tehát ha mindent hagytunk volna úgy, ahogy van, de akkor... Azt kellett volna, mert arra volt felhatalmazás. Csak arra volt felhatalmazás. Csak a 60%-ra volt. Nem. Csak arra volt felhatalmazás, hogy diszkont kincstárjegyet vegyél. Ha megmutatod, hogy hol van leírva, akkor én azt mondom, hogy rendben van. Leo, akkor szerintem itt sokkal komolyabb, egy pillanat, bocsánat, sokkal komolyabb dologról van szó. Szerintem akkor nézzük meg, hogy a 2007-es évi évvégi zárásnál hol szerepel az, hogy a pénzek után mi osztalékot kapunk, és kiderült-e valaki számára itt, hogy ezek a pénzek részvényekben vannak. Én itt megkérdezném, akkor sorra mindenki nyilatkozzon, ugyanis a Kosztás szerint minden hónapban küldtek el számolást, minden, elvileg minden az SMS szerint minden negyed évben és minden fél évben beszámolót kellett volna tartani, és itt súlyos 100 milliókról van szó, tehát akkor nézzük végig, ha te azt mondod, hogy a testületből senki nem kérdezett meg téged, hol van a kötelező beszámolás, amit előír az SMS, megtörtént-e, elkészült-e, hol szerepel az, amiből egy egyszerű testületi tag számára, mint amilyen én vagyok, mert mondjuk itt vannak, akik profik, mint itt, igen, hát itt vannak a profik, akik azt mondják, hogy ők tudnak róla, de én például, mint egyszerű tag, nem tudtam, hogy a pénzek nem diszkont kincstárjegyben vannak, hanem azt gondoltam, hogy ott vannak, és nyugodtan ülhetünk a babérjainkon, közben kiderült, hogy tőzsdén vannak a pénzek. Az első pillanatok között tőzsdén voltak, meg nem, a Concord, nem, nem, Concord, nem. A tőzsde, bocsánat, a tőzsdén lehet állampapírt venni, és lehet részvényt venni. Mi nem adtunk arra utasítást, hogy részvényt vegyünk. Van egy apró kérdésem, elnézést. Történt az, hogy év végén a könyvelő tartott egy beszámolót, ahol megkérdezte a tisztelt testület, hogy mi van a MOL részvényekben, és ő akkor beszámolt, hogy itt tartunk, és ennyi pénzünk van. És hogy részvényekben van a pénz. Nem, hol van? Így nincsen. A Kero minden testületi ülés végén megkérdezte. És az osztalék, amit mindig nem kaptam választ. Én nem látok olyat, hogy valaki megkérdezte volna tőlem, hogy hol van. Ilyen, és nincs magnó.
milyen módon van. Jó, hát lehet így is akkor, hogy nem, ezt mondod. Én ezt nézem a testületi üléseket, ilyen kérdés felém nem érkezett. Dimitri, lenne egy kérdésem. Volt kettő darab határozat, ami alapján történt ez a dolog. A második határozatot felolvasnád? 59-es. A testület a következőket fogadta el egyhangulag. A testület felhatalmazza a Concord értékpapír ZRT-t, hogy az MGO-ő MOL paketjének 60%-át a közöttük megkötött szerződésben fogadtak szerint értékesítse, és az értékesítésből befolyó összeget a szerződésről meghatározott módon kezelje. Ez az első. És a másik határozat? Nem, ez a második. Volt még egy. Van egy hatalmas. Az előzőre gondolsz, amikor az interrogatóriumtól átkerül. Nem, van egy még egy. Azt követő. Triali. Akkor három van, csak igen. Csak ugye egy görögségházra létrendek arra. A görögségházra. A görögségházra. Az értékesített részvények értékét csak egy görög kultúra háza létrehozására, illetve a görögség számára létrehozandó intézményekre lehet fordítani. Akkor nincs miről beszélni. Hát ezt kérdezem én. Ezt mondjuk. Ha csak arra lehet fordítani, akkor, nem akkor részvény, nem lehet részvény. Másra befektetni? Kérdezem, pusztán, tisztán, hogyha ez le van írva, feketén fedéren, csak arra lehet fordítani. Akkor abban az esetben, hogy tőzsdére visszük és elkezdjük játszani, akkor ebben az esetben én úgy gondolom, hogy akkor ez nem arra lett fordítva. De bocsánat, az értékes lehet, ez egy határozat, én úgy gondolom, hogy a jegyzőkönyvben nem én gondolom. Csak akkor visszautalok az előző határozatra, mert a kettő között is ellentét lakozik, ugyanis az első azt mondja, hogy kezelje. A második határozat azt mondja, hogy az értékesített részvények értékét görög kultúra házára létrehozására, illetve most akkor mi van? Most így kell kezelni. Kezelni a 40%-ot, a 60%-ot pedig diszkont. Hát Dimitri, most csinálnál. Nem is csinálunk, ezt miért nem lehetett leírni a határozatot. Amit megbeszéltetek, miért nem írtátok le határozatlanak? De akkor megint ott tartunk, ahol, amit én mondtam. Dimitri, azért van a kezelés szó, mert más bankban voltak a részvények. Miért nem válaszol? Hogy átadjuk a Concordnak a részvényeket. Gyerekek, ez egy jó példa arra, hogy a határozatok legyenek mindig rövidek, világosak és mindenki számára érthetően. Ez pedig tehát akkor miért nem igaza van a Spirosznak, amikor azt mondta, nem tudom, 3 vagy 5 vagy 10 testületi ülésen ezelőtt az Agárdi Vendegúznak, hogy a testületi, a jegyzőkönyvek és a határozatok pontatlanok, nem jók, nem fedik azt, amit megbeszélünk a testületi ülésen. Akkor ezt tessék a jegyzőkönyvvezetőnek, illetve az SMS szerint az elnöknek jelezni, ahogy Skevis úr is jelezte az elnök felől, mivel nem ért egyet, mint aláíró, az SMS-ünk kimondja, hogyha valaki nem ért egyet a jegyzőkönyvbe fogad, úgy gondolja, hogy más történt, és más kerül leírásra, annak jobban van 15 napon belül írásban jelezni. Ezt se kapjuk 15 napon belül. Erre választjuk a hitelesítőt egyébként. Gyerekek, ezek mind arra mutatnak egyébként, hogy bizonyos szempontokból még sokat kell javulni ennek a testületnek. Hát ezt már leírtam 26. De most már jobb egyébként, mert nincs bekiabálás. Az a legkevesebb, hogy bekiabálunk. Itt arról van szó, hogy nem tudjuk, hogy ki, hogy dolgozik, és hogy kérünk. 150 millió. 2007-től. Nem az a baj, hogy elveszett számomra. Én most is elmondom, még egyszer elmondom. Nekem az a baj, hogy van július 4-én van aláírva a jegyzőkönyv, bocsánatot kérek. Július 3-án van a Concorddal a szerződés. Számomra ez baromi nagy szarvasiba, akármilyen jogász vagy. A másik meg az, hogy van egy olyan határozatunk valóban, hogy a 60%-át, ezt beszéltük meg, hogy a 60%-át eladjuk, hogy pénztét tegyük, és igenis a jutalékot meg az osztalékot mindig félretesszük a görögház javára, és nem tesszük bele a költségvetésbe. Én még egyszer megkérdezem, az osztalék hol van, a 2007-es osztaléka, mert még mindig nem kaptam rá választ, 2007-es osztaléka. Jó, most vesztettünk. Bocsánat, ez szerintem ez a mai napirend arról szól, hogy a Concorddal kapcsolatos nem az osztalékról szól, hanem hogy a Concorddal kapcsolatos. Hogy a mai testületülés nem erről szól. Minden alkalommal. Minden a MOL-lal kapcsolatos dologról szól a mai ülés. Most te van építve a számlányban.
És még egy kérdésem volt, hogy akkor a Leo magyarul egyedül mert dönteni arról, hogy a 60%-át a részvényeinknek, amit a molokába tettünk be, eladja és részvényeket vegyen belőle, mert a Concord ezt ajánlotta. Én nem bántom a fiúkat, ők a dolgukat végezték. Érted? Nekem semmi bajom a fiúkkal. Nekem ez a három kérdésem meg volna, és még mindig nem használom már. Lett volna, mivel csak nyerünk. Hogy van? Testületnek jobb. A Leo erre kapott rá és még egyszer, azért vittük el az egyik bankból a másikban, mert hogy a görög létezik, görög. Hát én utólag tudtam meg másfél évre rá, hogy abban a bankban, ahol a részvényeink voltak, ott is görög volt. Hogy minek vittük a másikba? Én ezt nem értem. Melyik görög? Alexandros, miért nem szóltál? De azért, mert nem most mutat meg. Ja, másfél évre, hogy nem mutat. Most mindenki utólag borzasztó okost tud lenni. De arról volt szó. Hát én ezt azért viszont kell. De azt az összefüggést nem értettem, amit mondod, hogy tehát nagy hiba van, hogy július 4-i a határozat. Igen, ez baromi, ne haragudjál. Július 3-ai a szerződés, és július 2-án döntött a testület. De a jegyzőkönyv szerint július 4. Másodikán volt a testületülés, harmadikán másnap elmentük, aláírtuk a szerződést, és negyedikén az Edith megcsinálta a jegyzőkönyvet szívem. Hát nem volt jó, más idő. Ne haragudj, amikor a jegyzőkönyvet aláírjuk, akkor semmelyik nem úgy működik, hogy mikor írtuk alá, hanem akkor mikor történt. Tehát ha neki lett volna bármilyen észrevétele, hogy nem jó, már aláírtátok a szerződést. De emlékeztek, milyen sürgős volt, hogy amikor el akartuk venni azt az ingatlant, és azért mentünk oda gyerekek. Hát... Nektek volt sürgős volt, aki azt mondta, hogy ne vegyétek. Na jó, szóval most emberről van szó. Én nem szakcaim, miről beszélünk. Jó, megint. Tartsuk be megint a sorrendet, hogy ki akar beszélni, tegye fel a szakmai kérdés hangzott el. A keresztül a részéről. A keresztül a részéről, és utána a részéről. Nem az a tártunk kell szerepeljen, amelyiken a döntés született, mert arra utal a fejlődés jegyzőkönyvben, annak a dátumnak kell szerepelni, amikor ellenjegyeztétek és aláírtátok, mert különben hamis az okirat. Hát 15-én úgy is szállt egy második a jogjelentet. A második a dátum, hogy szerintem nem lehetett július 4-én dátum jegyzőkönyv, igazoló dátum ezt gyakorlatilag. Mondom, hogy ne, a fejlődésbe kell utalni, hogy a július 2-ai testületi ülésnek ez a jegyzőkönyve, de július 4-én készült, ez ezt jelenti tanul, és akkor írták alá a hitelesítők. Ezt nem tudja. Köszönöm szépen. Spiro! Mert szerintem a július 4-én mert a július 4-én kedves testületi tanul, kedves jogász úr! Van itt két vendégünk, Alexandros úr és a Viktoresz úr, akik gondolom azért lettek meghívva, hogy ebben a tárgykörben nézeteiket, véleményeket kifejtsék. Παρακαλούμε, αν έχετε κάτι να μας πείτε απάνω σε αυτό το θέμα, ρωτάει ο Σπύρος, στο θέμα το οποίο και εσείς σαν επιμελητήριο το έχετε μελετήσει, αν έχετε κάτι να μας πείτε και αν βλέπετε κάποια ευθύνη. Ευχαριστώ Πρόεδρε. Έχω να πω λίγα πράγματα. Λίγα πράγματα διότι εμείς σαν επιμελητήριο δεν είμαστε ούτε δικαστήριο, ούτε είμαστε διοικησία, ούτε τίποτα. Απλώς λάβαμε μία παράκληση από τον πρόεδρο της εξελικήσεως να δούμε το θέμα σαν, ξέρω, να το πούμε ουδέτερη, να το πούμε απ' έξω, πιο έτσι, independent. Και αυτό το οποίο μπορώ σίγουρα να σας πω είναι πως εξετάσαμε τα χαρτιά, τα οποία είναι χαρτιά που πιστεύω τα έχετε δει και τα έχετε εξετάσει όλοι σας. Είναι δηλαδή τα πρακτικά των συναντήσεων που έχετε κάνει, είναι το καταστατικό που έχετε, για να πούμε την αλήθεια, δεν προλάβαμε και δεν είδαμε τον νόμο περί αυτοδιοικήσεων και βάσει
αυτά τα οποία είδαμε, μπορούμε να εκφέρουμε μία γνώμη, η οποία πάντως πιστεύω ότι δεν είναι γνώμη ειδική και τεχνική. Πρέπει να πω και ένα άλλο πράγμα, δηλαδή ότι πιστεύω πως σήμερα εμείς είμαστε εδώ επειδή αυτές οι μετοχές και αυτά οι μετοχές και το χρηματιστήριο γενικά πήγε έτσι όπως πήγε, προς τα κάτω δηλαδή, και αυτή τη στιγμή η αυτοδιοίκηση έχει μία χασούρα χρημάτων από όταν άρχισε όλο αυτό το θέμα. Βέβαια, αυτό το οποίο είδαμε είναι ότι θα είχε μία μεγαλύτερη χασούρα εάν θα είχαν παραμείνει οι μετοχές της MOL στην αρχή. Από εκεί και πέρα, εσείς πήρατε μία, σαν σώμα, σαν συμβούλιο, μία απόφαση και αποφασίσατε να έχετε και το ρίσκο του να χάσετε και το ρίσκο του να κερδίσετε περισσότερα χρήματα. Για τις ευθύνες που λέτε, εμείς είδαμε πως υπάρχουν ευθύνες και στα τρία τα πρόσωπα τα οποία εσείς έχετε βάλει σε αυτή την υπόθεση. Δηλαδή και στο Συμβούλιο, το Σώμα, και στον Πρόεδρο, αλλά πιστεύουμε εμείς και στην Concord. Και αυτό το λέμε επειδή είδαμε μερικά πράγματα τα οποία δεν ήταν ξεκάθαρα σε εμάς και δεν ήταν ξεκάθαρο το ότι στο καταστατικό της αποδείξης μου φαίνεται πως λέει πως οι αποφάσεις για τα οικονομικά της αυτοδιοίκησης μπορεί να τα πάρει το Σώμα. Δεν ήταν ξεκάθαρο σε εμάς πως μία χρηματιστηριακή εταιρεία σαν την Concord έκανε όλα αυτά που έκανε χωρίς ίσως να είναι προσεκτική σε αυτά τα οποία λέει όχι μόνο ο νόμος ο γενικός, αλλά ο νόμος ο ειδικός για, για τις χρηματιστηριακές. Και εδώ είναι ξεκάθαρο, πιστεύω σε όλους σας, πως δεν ήταν μία, πώς να το πω, δεν ήταν χρήση ενός ανθρώπου, φυσικού προσώπου, αλλά εδώ βρισκόμαστε σε ένα νομικό πρόσωπο, το οποίο όπως ξέρουμε τα νομικά πρόσωπα έχουν περισσότερες, πρέπει περισσότερα πρακτικά να κάνουν προς τράπεζες ή προς χρηματιστηριακές για να εκμεταλλευτούν το κεφάλαιο το οποίο έχουν. Τώρα, αυτή είναι η γνώμη που εγώ μπορώ να σας πω με αυτά τα οποία είδαμε και διαβάσαμε στα έγγραφα που λάβαμε. Από εδώ και πέρα, εάν εσείς πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξουν ευθύνες από την πλευρά της Concord, ότι δηλαδή δεν έπραξε σωστά και ότι από τα τυπικά θα έπρεπε να είχε ζητήσει ίσως περισσότερα χαρτιά από τον Πρόεδρο της Αυτοδιοίκησης, θα έπρεπε να είχε ζητήσει αποφάσεις που θα έπαιρνε το Σώμα ίσως για αυτά τα πράγματα, τότε αυτό το οποίο μπορούμε να σας συνιστήσουμε είναι να βρείτε έναν καλό εννοώ έναν ειδικό νομικό δικηγόρο για τα χρηματιστηριακά, για να δείτε εάν
συμφέρει σε εσάς, σαν αυτοδιοίκηση, να προσπαθήσετε να ζητήσετε μία αποζημίωση ή μερικά από τα χρήματα τα οποία χάθηκαν σε όλες αυτές τις συναλλαγές από την Commonwealth. Αλλά αυτό σήμερα από την πλευρά μας δεν είναι εφικτό, δεν είναι δυνατόν να το πούμε με απόλυτη σιγουριά. Επειδή ακριβώς μερικά πράγματα σαν τα οι συμβάσεις μεταξύ Concord και αυτοδιοίκησης δεν μπορέσαμε να πιστεύουμε να τις δούμε όλες τις συμβάσεις. Οπότε δεν ξέρουμε ακριβώς εάν υπάρχουν. Αυτά οι πράγματα είναι θέματα ειδικών νομικών, πράγμα που δυστυχώς εμείς δεν είμαστε θέση να μπορέσουμε να το δούμε. Ένα άλλο πράγμα το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι από ό,τι καταλάβαμε στα πρακτικά, τα πρακτικά είχαν πει στην πρώτη συνάντηση, στην πρώτη συνάντηση που αποφασίσατε να δώσετε την, στα χέρια της Concord την, τις μετοχές για να τις πουλήσει, υπήρξε μια φράση που έλεγε ότι αυτή η διαχείριση θα γίνει μέσα σε μια δεύτερη σύμβαση, η οποία θα καθορίζει ακριβώς ποια θα είναι τα θέματα. Και αυτό πιστεύω ότι μετά δεν είδαμε στα πρακτικά το σώμα να έχει ζητήσει ή να έχει ορίσει ποιες θα είναι οι όροι αυτού του συνέστησή μας. Κάτι άλλο θέλω να πω. Θέλω να ξέρετε ότι εμείς όλοι το μελητήριο έχουμε πάει πάρα πολλές ώρες και ποτέ δεν το κάνουμε, να ασχοληθούμε με την αυτοδιοίκηση, γιατί θα θεωρούμε εσάς το σώμα σαν εκφραστή του ελληνισμού εδώ. Το λέω αυτό γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι όλος ο κόσμος που είναι στην Ουγγαρία θεωρεί το ίδιο. Μόνο εννοείται. Μας έκανε εντύπωση δηλαδή ότι η εφημερίδα, ο ελληνισμός, έχασε τα λεφτά του και πάει και βγαίνει, θα χρησιμοποιεί κάποιος άλλος. Ναι. Εγώ καλύτερα να μην το χαρακτηρίζω ποιος είναι ο άλλος, κατά και τις χούντες. Λοιπόν, ένα αυτό, αλλά σας παρακαλούμε όταν τρώμε τόση ώρα, κάνουμε μας και μια πρόσκληση, παιδιά, να μας καλύπτει εδώ πέρα. Εγώ στην τυχαία το μάθαμε ότι είναι αυτό. Στην συνεδρίαση που κάνατε προχθές, το είπα, αλλά άργησα, δεν μ' άκουσες. Είπα ότι η κοινή του μηνά. Θα σε πω. Εγώ θέλω πρόσκληση. Νόμι, πρόεδρε. Αν νόμι, και όχι. Σου είπα γιατί αυτή είναι η κατάληξη τώρα. Αυτά που είπε και δεν σου είπα. Κατάλαβα. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Ερώτηση μπορώ να κάνω. Πρόσεχε. Ένα λεπτό γιατί ο Σαμαράς στο χέρι. Θόδωρε, ναι. Αλέξανδρε, πολύ χαίρομαι που είπες αυτά τα λόγια που είπες. Εγώ θα έλεγα, εγώ τώρα πήρα ένα χαρτί, αυτό δεν το είχα δει ακόμα. Εγώ περισσότερο θα έψαχνα τις ευθύνες εδώ μέσα. Είναι κάτι, αυτό που εγώ αφού έχω ταραχθεί εδώ σήμερα, εμένα πάρα πολύ με ενοχλεί ό,τι έχει συμβεί εδώ μέσα. Με εκείνη την έκφραση δεν συμφωνώ που είχες πει ότι αν τα είχαν κρατήσει τα μόρεση, θα είχαν τώρα μόνο 70 τόσα εκατομμύρια. Αυτό σωστό είναι, η έκφραση είναι σωστή. Όμως το σώμα αυτό πήρε μια πολύ σωστή απόφαση που και εγώ είχα επενδύει και είχα μιλήσει με αρκετά πρόσωπα που είπα ότι τώρα πουλήστε, γιατί είναι η ώρα που πρέπει να πουλήσετε. Τα μόρες δεν πουλήθηκαν. Από τη στιγμή αυτή, αυτά τα χρήματα χάθηκαν. Αν τώρα δεν τα έχουν εκείνα τα 160 εκατομμύρια που θα τα σε δίσκο πίστακτη, δεν ξέρω τι θα τα είχαν τώρα. Έτσι, εγώ νομίζω ότι το σώμα αυτό δεν πρέπει να ψάχνει ότι αν θα τα είχαμε τα μόρια, έστω αν θα ήταν μόνο τόσα, όπως πολύ σωστά οι προηγούμενες διοικήσεις δεν είχαν πουλήσει τίποτα, και αυτό ήταν πολύ σωστό, όμως ήταν η ώρα που έπρεπε να γίνει και αυτή η δράση ήταν πάρα πολύ σωστή. Νομίζω μετά έγινε το λάθος και εδώ βλέπω ένα άταρο του διάβασα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Από εδώ καθαρά φαίνεται, αν θέλετε καθαρά να δείτε ότι το σώμα που έκανε το λάθος. Εγώ γράφει ότι 5 Δεκεμβρίου, δεν ξέρω, όταν το διαβάσω. Το 2007, 5 Δεκεμβρίου, πήρε η αυτοδιοίκηση 5.000 ό,τι περίσβε
είναι όχι μόνο η ευθύνη του Προέδρου, που οπωσδήποτε είναι η μοναδική και πάντοτε η ευθύνη του Προέδρου και του Σώματος, ότι εσείς σαν εδώ και ένα χρόνο δεν μάθατε ότι αγόρασε κάποιος από την αυτοδιοίκηση 5.000 μωρίς, ό,τι εκπαιδεύσε. Αυτό μόνο δείχνει ότι είσαστε ακατάλληλοι για να, για να δίνετε, πώς θα το πεις, να πεις Δάσοκ, εντολές για Thursday ή Λατακή, είναι κάτι το πρακιά. Στην έξω τη Βουδαπέστη λένε μερικοί ότι εδώ χάσανε κρίματα, είναι σωστό, αυτό χάθηκαν κρίματα από τη στιγμή που πουλήθηκαν τα μωρές. Αν δεν θα, δεν θα τα έχω πουλήσει, δεν θα γινόταν όμως τίποτα. Όμως εδώ αυτό χρειαζόταν να ξέρει ο Κώστας. Ο Κώστας σε καμία περίπτωση δεν ξέρει. Εμείς φοβόμαστε, δεν ξέραμε ότι τα λεφτά είναι στη στιγμή. Δεν ξέραμε. Καθαρά παίρνετε από αυτό το γόταν στο Ιαβοσατάν, είναι σωστά που έχουν εδώ γραφτεί. Δεν ahol azt se tudod, hogy ki az aláírója, meg minden. És ezzel most mit kell? Most ő az baj, hogyha te kapsz egy ilyen anyagot, hát ne hallom. Bocsáss meg, itt mindenki azt kérdezi egymástól, hogy kinek a papírja ez, meg kinek. Azt is el lehet tudni csinálni. Bocsáss meg, most mondta a Bendu, hogy ő írta. Most lehet elmondani. Adatokat is tudjuk. Van időnk a felelősségre, egyikre a másikra. Ezt játszunk már éve. Bocsánat. Átadom a pénzügyi bizottságnak elnökét. Nem érjük a hintet. A mellékletek azok a felvettek sorolva, felvettek említve, csak a jelentésüket légy szíves olvasnak. Az elején. Itt van. Ja, vázad, hogy elég? Szebbis rokész? Igen, ami? Itt a gyerinyen. Szindáktik ez szikos ilyen elővecén. Mellészen a Sianos, Hanász, Polik Szeni, Kék Kostadina. A pénzügyi elemző bizottságnak vizsgálata során kimondottan a testületi jegyzőkönyvekben szereplő határozatokkal foglalkozott. Nem vizsgálta a vélt vagy valós sérelmeket, és nem vizsgálta az egyes egzisztenciális kérdéseket. A 2007. július 29-én tartott rendkívüli testületi ülésen a testület nem hozott döntést. Ugyanebben a témában szintén rendkívüli ülést tartott a testület 2007. július 1-én mellékelve kettő darab jegyzőkönyv. A testület határozatképes volt és egyhangulag fogadta el az alábbi három határozatot. 58/2007-es július 2-án, 59/2007-es július 2-án, 60/2007-es július 2-án. Ennek tükrében a számszerű adatok az alábbiak szerint alakultak. A testület megalakulása előtt 2006. március 3-án
a Magyarország Örökországos Önkormányzata 8813 darab MOL részvénnyel rendelkezett. Az egyhangú határozatok értelmében az eladott MOL részvények 60%-a 5288 darab, az akkori legmagasabb áron lett eladva 149 millió forint értékben. A részvények eladási árfolyama ekkor 28177 forint per darab volt. A MOL részvények eladását az indokolta, hogy kedvező áron ajánlottak fel egy Baross utcai ingatlan, amelyet a Vörökség háza részére szerettünk volna megvenni. Amikor ez meghiúsult, a Broker ZRT a jegyzőkönyv megbízatása szerint részvényeket vásárolt, tehát a testület megbízása alapján az érvényes szerződés értelmében a Concord Értékpapír ZRT az alábbi részvényeket vásárolta. Gazprom OTP MAFÁ-t mellékelve Concord ügyfélszámla szerződés, Concord ügyfél törzsadatla. Jelenleg a Concord ZRT által befektetett részvények összege 75 millió forintot ér. A fennmaradó MOL részvények 40%-ának, amely 3525 darab részvényt jelent, árfolyam értéke 33 millió forint, így a mostani állapot szerint a részvények értéke összesen 108 millió forint, a veszteség értéke 74 millió forint. Megjegyzés, ha az összes pénz MOL részvényben marad, akkor még nagyobb veszteséget könyvelhetünk volna el. Jelenleg az állami kötvényekre a magyar állam sem vállal kötelezően garanciát. A fent említett testületi határozatok értelmében az alábbi következtetést vontuk le. A világválságra való tekintettel, amely nagymértékben befolyásolta Magyarország gazdasági helyzetét is, megállapítható, hogy a kialakult anyagi helyzetünkért sem a testületet, sem az elnököt, illetve az alelnököket felelősség nem terheli. Kérjük a Concord ZRT képviselőjét, hogy a testületet részletesebben tájékoztassa a részvények értékének alakulásával. Az utolsó mondatot másképp is írhatjuk volna, hogy minden lábát az egészen is írhatjátok másképp. Jó. Meg kell szabadulni a kérdéseket. Azt mondja, jelenleg az állami kötvényekre a magyar állam sem vállal kötelezően garanciát. Én szerintem sokkal jobban bízom én az állami kötvényeket, mint a törzsbeszélésre. 90 napot kell várni a kötvényeket. Ez a legbiztosabb az állami. Én megnézte valaki. Én megnéztem. Gyerekek! Adjunk körbe szót mindenkinek, jó? Csak akkor fejezzük be ezt. Nem kell ezt körbe adni, meg kell szavazni, hogy elfogadjuk ezt. Jó, most kérdezzük. Jó, akkor befutjuk. Kérdések vannak a belőle? Kérdést. A bizottságnak? A jegyzőkönyv, én már elején is kérdeztem, ugye, az 59-es határozat valamilyen szerződésről beszélt, ezt látta a bizottság. Nem. Ugyanis ez nem szerződés, ez egy törzslap. Ott van, de ott van, hogy elnézést, ilyen nagy törzs, 160 oldalas. Hozz ide, és akkor tedd le ide az asztalra, megnézhetik. Hát igen, azt kérdés az előző, de még mindig nem láttuk. De mi nem láttuk, mert behoztak a két dossziét, és kivitték. Szóval, és ti akkor azt láttátok, hogy alapján döntött. És ezt a szerződést a pénzügyi ellenőrző bizottság sem látta még. De láttam. De láttam, csak nem olvastam. Most mondta Tamás, hogy nem látta. Tamás azt mondta. Ezt a 160 oldalon. Ezt láttam. Ide, ez most nem az. Jó, van-e más kérdés a bizottság felé? Gyerekek, ez nem a szerződés. Liban, keresülne. Keresülne. Ez egy ilyen beteg gyűrva, mindenki kap, hogyha elmegy a házgyóhoz, hogy bejelentkezni. Itt történnek egy ilyen törzsdapot neki. Jó, keresülne. Ez azt jelent, igen. Én azt szeretném megkérdeni az ellenőrző bizottságot, mind a háromokat, hogy az arra emlékeztek-e, hogy arról volt, hogy a 60%-ából
a MOL részvényeknek készpénzt csinálunk, és azt félretesszük, és a görög házra költhetjük. Én erre nem emlékszem, egyrészt határozat. Nem hallom. Következő határozatban sehol nem szerepel, ez amit mondtam. Akkor ezek a jegyzőkönyvek, amik itt vannak. De egy pillanat, te hol láttatok olyan jegyzőkönyvet, hogy Gazpromot, OTP-t, Vatábot, Kongot lehet vásárolni? Hát de azt írtátok... Akkor miért mentitek föl a testületet? Ez van ideírva a testület megbízása alapján, az érvényes szerződés értelmében a Concord Értékpapír ZRT az alábbi részvényeket vásárolta. Hol van ilyen érvényes szerződés, amiről ti beszélsz? És ide van három határozat alapján. Na hát azokat eltűnt. De hol láttatok ti ilyen szerződést? Hát pontosan. Nem is azt mondom. De itt az van benne, hogy az van benne, hogy Értékpapír ZRT, amely a jegyzőkönyv megbízatása szerint a testület megbízása alapján érvényes szerződés. Hol van ez a szerződés? Ott van az érvényes. Abban kérdezően, hogy a Concordot vásárolhat. Jibon, Dimitri válaszol. De én nem vagyok, hogy Milan, még nem fejeztem be. Én Daxi, már kumeo, hogy az enyém azt, de nem kumeo, hogy finnesz, ala, hogy kikapta. Hát nem fejeztem be. Három határozat. De mindent ne nyomjatok le a így van. Itt van az 59 és a 60. Ide van írva, hogy a 60%-át készpénzé tesszük. Így van? És az értékesítőt a 40%-a 60-at itt van. Kezeljék a felmaradott részét. Így van? És a 40% az borítvény. A görög kultúrházra létrehozással, itt a görög számára lehet fordítani. Erről nem volt szó. A határozat nem mondja meg, hogy mibe tegyük a 60%-ot. A pénzügyi ellenőrző bizottság a határozatot. De megint, Határozat, fogadtál olyan határozatot, hogy Concord részvényt kell. Arról senki nem mondta, hogy... De Olik szerint egy dologban tévedünk, a Concord nem egyedül döntött. Valaki utasítást, hogy fejezem már be, utasítást adott. Az vagy az alelnök, mert a törzslap alapján, a törzs adatlap alapján ketten írták alá. Tehát akkor ők adtak utasítást arra, hogy gáz, meg nem tudom mi a túrót vegyünk. Nyilván akkor magyarul azonból nem fejeztem be a 2007-es hozat, a hozat, amit már 26-ra megérdeztem, hogy az hol van, és arról volt szó, hogy a hasznot mindig példetek a görög pályára. Na most ezek szerint nem példetek téve, hanem részvények lettek vásárolva. Akkor miért van fölmentve bárki is a felelősség alól? Itt vannak a határozatok, amit megszabad. Mit keraszulázol? Szeretném föltenni a kérdéseimet, nézzél már. Én meg végtelenül sajnálom, hogy nem volt valami, amikor az összekérdés hoztál. Akkor emlékeztem volna arra, hogy egyáltalán mindent átpakoltatok oda. És még egyszer mondom, abban a pillanatban, ha most nyereségesen álltunk volna... Gyerekek, hagyjátok már abba! Én egyszer hiányzok, és szóvá teszed, másod meg volna. Nem, még egyszer elmondom, abban az esetben, ha nyert volna most, ha nyertünk volna, történik, történik, minden gratulál magának a keretestület. Igen, ha nem esett, nem törik el a lábam, arra megyek, miről beszélünk, most arra beszélünk, hogy ki a azt nem tudom, hogy ha te pénzedről lenne szó, akkor is ezt csinálnátok? Nem, Eleni, szaszparagat. Nem a mi pénzünk, gyerekek. Hát ne így álljunk hozzá. Így van. Jó, szavazásra teszem föl a kérdést. Testület van és nem egyéni. Szavazásra teszem föl a kérdést. Várjál. Leo, hogy ne legyünk, hogy ne legyünk még egyszer. Kértem a sort, tehát amit kérdezik, hogy igen, felelőtlen volt. Először a spirosakasson meg a sort, de nem hallgattak rá. Ez az előtti vita, amit én hallottam, nekem azért problémás egy kicsit, mert a Szianusz úrnak az anyagát olvasva, én tulajdonképpen azt láttam, hogy ez egy pénzügyi bizottsági, tehát számszaki anyag. Amit te feszítesz, Kera, még akkor is, hogy teljes, mindenkiben benne vannak ezek az indulatok, az egy vagyonkezelői és egy jogi probléma.
Tehát nem szerintem, testületi probléma. De nem pénzügyes, ő még pénzügyi bizottság tervezi. Hagyják leírva, hogy a testület parautasító. Senki sem mondta. Én nem ezt állítom. Ez a lényege. Ha pénzügyi, akkor ezt nem kell leírni. Jó. Ha számszaki, akkor ezt nem kell leírni, hogy a testület arra utasította. És ne szálljon a számszak. Nem az állítatkozom. Szkevics. Hol van ilyen határ? A pénzügyi bizottság megjegyzésével van véleményeltérés. Itt azt mondjuk, ha az összes pénz MOL részfénybe marad, akkor még nagyobb veszteséget követhetünk volna. De fogalmazhatta úgy is, ha minden pénzt váltottunk volna, és betettünk volna, hogy itt keresztül az ellen is, meg mások is mondták, tettünk volna az önkormányzat számájára, sokkal több pénzünk volna. És mi nem ezt nem a sokat? És mi ne írjátok? Jó, köszönöm szépen. Kérem a tessék. Egy aprosztávod, mert azt szépen miszó. Ότι στην εισαγωγή μου είχα θέσει δύο ερωτήματα, μάλλον τρία ερωτήματα, τα οποία αφορούσαν αυτό το θέμα, ένα από τα χειρότερα θέματα. Ρωτάτε τώρα τι έγινε με συμβόλαια κτλ. Εδώ ήταν οι δύο εκπρόσωποι της Concord και κανένας δεν το ρώτησε, εκτός από μένα που το έθεσα το θέμα, ότι παιδιά, εσάς το δικό σας το σύστημα πώς λειτουργεί, δηλαδή. Από τη στιγμή που τι εξήγησε. Ότι παίρνει τηλέφωνο. Εγώ ένα πράγμα έθεσα. Είπα ότι. Λοιπόν, ποιο είναι ο μηχανισμό με τον οποίο λειτουργεί η Concord. Όχι ότι. Μην ξεκινάμε από τη μέση όταν παίρνω τηλέφωνο και ρωτάω κάποιον. Όχι. Γιατί ρώτησε ο Γιώργο, παιδιά, αυτό συμβόλαιο είναι κατά τη γνώμη σα. Άλλοι λένε δεν ξέρουμε, άλλοι λένε ναι, αυτό συμβόλαιο είναι. Λοιπόν, εδώ ήταν ο άνθρωπο. Γιατί δεν σου είπε πρώτη φορά το είδε. Λοιπόν, έπρεπε να τον ακούσουμε, να πει και ο άλλος που δεν μίλησε, να πει, παιδιά, όταν μπει κάποιος στην είσοδο της Όλκο Ταχούτσα, στο ισόγειο, αυτό πρέπει να συμπληρώσει. Μετά υπογράφει το άλλο και έχουμε το τρίτο. Και ο άλλος, γιατί δεν μας δείξατε. Για να τελειώσω και θα μου πεις εσύ. Αυτό ήθελα να σου πω. Εγώ είπα, παιδιά, αν διαβάζω καλά και ερμηνεύω καλά, έχετε αυτό, αυτό, αυτό και αυτό, έτσι. Κανένας δεν είπε μετά από εσάς ότι αληθεύει αυτό. Και αυτοί καθόταν εκεί με την ησυχία τους και λένε ναι, αυτά είναι. Δεν υπάρχει πέμπτο συμβόλαιο, παιδιά. Τέσσερα συμβόλαια. Δικηγόρος μας, εσύ, γιατί δεν σου πω ότι είναι δικός μας δικηγόρος. Εσύ δεν είσαι του λαοκράτη. Εγώ μου είπες, εσύ μου είπες, τώρα έκανα την εισαγωγή μου, έρχεται η σειρά σου, ορίστε η σειρά σου. Εσύ δεν το ρώτησες. Εγώ όμως σου είπα τι πρέπει να το ρωτήσεις. Εγώ σου είπα τι να το ρωτήσεις. Δημήτρη, είσαι σοβαρός τώρα, δηλαδή μας λέτε τώρα ότι δεν έχουμε ζητήσει στοιχεία. Εδώ και δύο ώρες ζητάμε μια συμφωνία ζητάμε και δεν μπορείτε να μας φέρετε μια συμφωνία και μας λέτε ότι δεν ελέγξαμε εμείς. Κάντε τις παροπίδες λίγο και σκεφτείτε όπως είχα εγώ πει. Τώρα σε πέντε λεπτά μπορείτε να φέρετε μια συμφωνία να δούμε. Δύο ώρες τη ζητάμε και δεν έχει μια συμφωνία. Όχι, παιδιά, συγγνώμη. Τώρα το ζητάμε δύο ώρες, τρεις μήνες. Συγγνώμη, εσύ είσαι δικηγόρος της αυτοδίκης. Δεν είσαι του πρόεδρου του λέω. Αν εμείς κάτι που δεν κάποιος κάνει λάθος και τα λοιπά, πράττεις, ρωτάς και τα λοιπά. Τώρα αυτό που μας λες, ανοησίες μας λες. Λοιπόν, συγγνώμη. Φόβρε, ανοησία, ναι, βλέπεις, επειδή έτσι σκέφτεσαι υπάρχουν προβλήματα. Όταν εγώ σου λέω ότι υπάρχουν τεσσάρων ειδών συμβόλαια που υπογράφετε εσείς με τους πελάτες, κανένας δεν μίλησε τίποτα, εγώ το είπα, εκείνη, με τη σειρά. Από ποιο το ρώτησε, από μένα. Γιατί δεν το ρώτησε από αυτούς. Αληθεύει αυτό που λέει το που ζήτησε εδώ. Ναι, γιατί αυτή δεν είναι. Δεν ξέρετε τι είπα. Δεν ξέρετε τότε γιατί είναι εδώ. Γιατί συγγνώμη, Δημήτρη. Το παιδί είπε ότι εγώ δεν κάνω συμβόλαια. Εγώ χειρίζομαι τα τμήματα και υπάρχει ένα τμήμα που κάνει τα συμβόλαια. Εγώ δεν γνωρίζω τι συμβόλαια κάνω. Δεν έκανα. Μα φόβο μου θα πω. Δεν έλεγε να μου πει. Εσείς πώς το ερμηνεύετε όταν εδώ κάτω λέει. Παρακάτω. Γέλεν Σερζουδίς, ο Δόλα Ιρασνόπιαν λέει πότα εδώ. Συμβόλαιο, λέει, ναι, συμβόλαιο. Έτσι το χαρακτηρίζουν αυτοί. Αυτό εδώ το χαρακτηρίζουν συμβόλαιο. Και παρακάτω λέει, ό,τι δεν υπάρχει σε αυτό, υπάρχει σε εκείνο, στο
Στο τρίτο και στο τέταρτο. Πού είναι το τρίτο, το τέταρτο και το δεύτερο, πού είναι. Μπορώ να πω και τι γράφει. Άρα το σένσο της υπέρτητα και υπάρχει στο ίντερνετ. Όχι, μας είπε ότι όλα τα έχουν γίνει. Δηλαδή δεν κατάλαβα, εδώ πέρα δεν υπάρχει ένας δικηγόρος να ελέγξει τις συμφωνίες. Δεν έπρεπε. Ο Μπέρκη ήταν εκείνη την εποχή. Δεν έπρεπε όταν υπογράψαν ένα συμβόλαιο να το δώσουν και να πούνε, κύριε δικηγόρε, παίρνεις από εδώ κάποια χρήματα και κοίταξε, επειδή εδώ κανείς δεν είναι νομικός, αυτό μπορούμε να το υπογράψουμε. Εμείς έπρεπε αυτό να το ελέγξουμε. Και τώρα ζητάμε μια συμφωνία εδώ και τρεις ώρες και δεν υπάρχει. Κανείς δεν ξέρει πού βρίσκεται. Δεν ξέρει κανείς. Dimi, még egyet szeretnélek kölik a figyelmet. A hármas pont, megbízások kezelése, pont. Itt nem látok semmit, nincs kitöltve. A következő mondat az, a Concord az ügyfél megbízásai szerinti értékpapír. Itt van az ügyfélszámla szerződés, hogyha a kevés úr nem látta volna. Másfél évre rákezdjük ezeket is a piszkát. De és mi van azon az ügyfélszámla szerződés? Ez egy másolat, mert gondolom ez nem az ügyfélszámla szerződés. Hát itt az ügyfélszámla szerződésre láttam. Nem is jogod már. És úgy maradtam, hogy kérdezettem fel. Nem láttam. Bocsánat, összefoglalom a határozati javaslatot. A hozzalom még mindig nem hozzalom. A pénzügyi bizottságnak a beszámolójára. Igen, fölteszem a kérdést a testületnek, hogy elfogadja-e a pénzügyi bizottságnak a beszámolóját. Ki szavaz igen? Ki van a kicsit? Most hogy mondják el? Van-e más határozati javaslat? Bocsánat, és előtte meg kellene számolni, egyébként ki fogja a kérdést. Hát de ne, Még egyszer felteszem a kérdést. Határozati javaslat. Kérem, és utána fölteszem, hogy van-e más határozott javaslat. Az első az, hogy ki fogadja el a pénzügyi bizottságnak a jelentését. Tegye fel a kérdést, igen, aki szavaz. Kérdés.
Számszakilag. Egy, számszakilag. Nem egy, vagyonilag, mert egy, ahhoz kettő, nem. Három, négy, öt, hat, hét, nyolc. Nyolc. Ki szavaz nemmel? Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét. Köszönöm szépen. Ki tartozkodott? Egy tartozkodott. Είχαμε μας είχε καλέσει ο πρόεδρος να πουλήσουμε τις μετοχές και επειδή εμείς πήγαμε ζητήσαμε να καλέσουμε Έλληνες που ασχολούνται με τις μετοχές και με ομόλογα. Καλέσαμε τον Φωκά τον Δημήτρη, καλέσαμε τον Μπούντα τον Κώστα και είπα, ζητήσαμε και μία γνώμη, ο Λαοκράτης τηλεφωνικός, ζήτησε και μία γνώμη από τον Τίνο. Και από το σώμα που ήρθε ο Κώστας εκεί και μίλησε, αποφάσισα... Παρουσιάστηκε. Παρουσιάστηκε και παρουσία. Μίλησε, όπως μίλησε, ρωτούσανε πώς γίνεται, τι γίνεται και βγάλαν μια απόφαση να πάρουν τα χρήματα από την Ίντερ Ευρωπαμπών και να μπουν εκεί. Δεν έχει καμία σχέση. Ήταν εδώ, καλέσαμε τον Φωκά, τον Δημήτρη, που δεν μπόρεσε να έρθει, αλλά είπε τηλεφωνικώς τη γνώμη του. Ο Ντίνος δεν μπόρεσε να έρθει, είπε τηλεφωνικώς τη γνώμη του. Ήρθε ο Κώστας και όπως τον είδανε, το σώμα αποφάσισε να πάνε εκεί τα χρήματα. Δεν είναι το πρόβλημα πώς βρέθηκε εδώ. Το πρόβλημα είναι πώς χάθηκαν τα χρήματα. Από την ώρα που κάνετε μια απόφαση να γίνουν λεφτά ή κρατικά ομόλογα, αυτή είναι μια απλή απόφαση. Από την ώρα που έχετε βγάλει μια χρηματιστήρια εκεί, μπορεί να είχατε το μυαλό σα να παίξετε κιόλα τα λεφτά. Εμείς, ούτε καν αφού απαγορεύεστε πρώτα-πρώτα. Απαγορεύεστε. Επειδή δεν ξέρουμε από χρήματα, εγώ απορώ. Δημήτρη, εσύ το έψαξε σαν η αυτοδιοίκηση. Σαν αυτοδιοίκηση είχε δικαίωμα να πάρει τα λεφτά τη στην χρηματιστήριο. Και έχει. Μπορείς, έχει δικαίωμα να πάρει την Κόμπορντ. Πού το γράφει αυτό, υπάρχει νόμος ότι μπορείς γράφει. Το οποίο τύπο, ασκέσαι λίγο να κούρω. Δεν θα υπόγραφε στην πόλη γι' αυτό. Ναι, κάνε αμοιο. Επίσης, το έχει να αγοράσει και διάφορα άλλα. Nem úgy néz
intéztük át ezt a pénzügyi ellenőrzői bizottsági jelentést. Nem úgy dolgoztunk, hogy a Leos szolgái vagyunk. Úgyhogy kikérem magamnak, mintha őt védeném. És ráadásul nem is vagyok az a típus. Ezt a teómat mondom. Nem, ne haragudj, a Leo ilyet, amit leírtak, és én csodálkozom azokon, akik megszavazták, hogy hol láttak olyat, hogy a testület megbízta a jegyzőkönyvbe és határozatban, hogy vegyünk részvényeket. Én ezt nem értem, hol van ilyen? Én megkérdezni valószínűleg, akiket megszavazták. Egyebekben szeretnétek még foglalkozni, van még három. Név szerint, hogy kik voltak azok, akik ezt megszavazták, mert én szeretném ezt megkerestetni, ezt a határozatot, ami ebben a beszámolóban van. Most arra gondolsz, hogy akkor a jegyzőkönyv végén, mármint a határozat javaslat végén legyen az, hogy a testület akkor 8 igen, 7 nem és egy tartózkodás ellen elfogadta. 8 igen, 7 nem egy tartózkodás. Igen. És plusz a szüneti nincs. És mi a kérdés? Az ilyen megint, aki nincs, Személyeskedjünk, hívd fel a figyelmüket azoknak, akik személyeskednek, jó? A homlokomra mi van írva, az az én dolgom. Mindenkinek adják most mi van, most vége lett a testületi ülésen?